Már most nagy a forgalom Nyíregyházán az északi temetőben. Szinte folyamatosan jönnek be autóval a hozzátartozók. Minden Szentek ünnepének közelettével napról napra nő a temető forgalma. Ezért az üzemeltető már 28-ától meghosszabbított nyitvatartással várja a látogatókat. A temetőbe 4 kapun keresztül lehet be, és a nyitvatartási idő végéig kilépni. Ezen időpont után már csak a Pazonyi úti teherportánál lehet elhagyni a területet, ahol 24 órás portaszolgálat működik. 28-ától másodikával bezárólag reggel 7 és este 8 között látogatható a sírkert. Harmadikán visszatérünk a novemberi szokásos nyitvatartáshoz, ami azt jelenti, hogy reggel 7 és 17 óra között tart nyitva a temető. Ezen időszakban a sírhely megváltások és a látogatók tájékoztatása érdekében egy ügyeleti rendet vezettünk be az ügyfélszolgálaton, ami azt jelenti, hogy 28-án és 29-én, azaz szombaton és vasárnap 10 és 15 óra között tartanak ügyeletet a kollégáim a gondnokságon, ahol sírhely megváltásról, illetve a szeretteik hollétéről, hogy melyik parcellában nyugszanak, hol találják meg a sírt, tehát afelől tudnak érdeklődni. 30-án, 31-én munkanap révén egy kibővített nyitvatartás lesz, ami azt jelenti, hogy 17 óráig fogunk nyitva tartani. Elsőjén pedig reggel 8:30-17 óráig várjuk az érdeklődőket. Minden Szentek napján az autóval érkezőknek korlátozottak a lehetőségei a behajtásra. Gépjárművel reggel 7 és 10 óra között lehet majd behajtani a temetőbe, de 11 óráig el kell hagyni a sírkert területét. Ezen a napon a behajtás ingyenes lesz. Egyéb rendezvények is lesznek az északi temetőben. November 1-én reggel 8:30 és 16 óra között a Korányi úti piramis ravatrózóban kegyeleti termékekből fogunk egy kiállítást rendezni a korábbi évek gyakorlatának megfelelően. Ezen a helyszínen a látogatók a mai trend kellékeket ismerhetik meg, illetve nézhetik meg közelről. Illetve november 2-án a Dugonis utcai Hősök temetőjében a Szabolcs-Szatmár Beregmegyei Temetkezési Kft. És a Nyíregyháza megyei város önkormányzat támogatásával, civilek és civil szervezetek összefogásával 2800 mécses fogunk meggyújtani. A megnövekedett látogatószám miatt felhívják a figyelmet, hogy ezekben a napokban fokozottan vigyázzanak az értékeikre a sírkertbe látogatók. Megjelennek ilyenkor a temetőben a látogatókat munkaszerzés céljából megszorító olyan vállalkozók is, akik engedéllyel, szakképesítéssel nem rendelkeznek. A megbízás előtt érdemes tájékozódni.